Szerelem, pezsgő, zene, swinges, jazzes dalok, ismert magyar és külföldi slágerek és egy szerelmi történet. Bárszínházi estet tartott a közelmúltban a Hangvillában a Pannonvár Színház. A közösségi tér kávézójában régi bárok hangulatát idézték fel zenével, tánccal, egy különleges színházi előadással. Maga bérbeli párizsi lett, képzelem, hogy sír egy pármidi lett. Márkus Alfréd jól ismert slágerem, a Stux is elhangzott a Pannonvár Színház kávéházi estjén. A teátrum régi hagyományokat felelevenítve szervezett a közelmúltban bárszínházi estet a Hangvillában. A klasszikusnak egyáltalán nem mondható előadás jazzes, swinges dalokkal a New Orleans-i bárok, mulatók hangulatát szerette volna megidézni. A bárszínházi esten ismert külföldi és magyar slágerek is elhangzottak úgy, hogy közben egy szerelmi történetre is felfűzték a dalokat. Az élőzenés előadás alatt lehetett beszélgetni és fogyasztani is. A műsorban a színház művészei működtek közre, köztük sok fiatal. Elhangoznak ilyen örökérvényű slágerek a régmúltból, mint a Villanegre vagy mondjuk a Stux, de abszolút... Igyekeztünk ilyen jazzes, swinges vonalat képviselni, így, tehát Sinatra, Sting, van egy gyönyörű klarinét szólója Petőc Andris kollégánknak, aki Petit Fleur, vagy a Sing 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 című számot fogja eljátszani. A Pannonvár Színház az egyik balatonfüredi szállodában néhány éve már szervezett hasonló esteket. Azokat újították fel és alakították át. Úgy próbáltuk mi ezt a bárszínházat létrehozni, hogy nem színházba jön feltétlenül a néző, vagy nem színházban találja magát, hanem egy olyan helyen, ahol bármi megtörténhet, vele is történnek is majd. A késő esti szórakozási lehetőséget kínáló énekes, táncos színházi esteknek a Pannonvár Színház tervei szerint a jövőben is lesz folytatása.